A hosszantartó házasság titkát keresi a Nemzeti Erőforrás Minisztérium. A Szociális Államtitkárság pályázatán legalább 40 éve házasságban élők történeteit várják. A pályázat célja, hogy az idősebbek a hiteles történeteken keresztül mintákat adjanak a fiatalabb korosztálynak a házasságról. Idős házaspár a Városligetben. Egyre ritkábban látni ilyet. A legtöbb fiatal pár, ha össze is házasodik, a statisztikák szerint a holtomiglant, holtodiglant már nemigen tartja. A Nemzeti Erőforrás Minisztérium ezért az idősebb legalább 40 éve házas pároktól szeretné tudni a hosszú együttélés titkát. Arra nagyon jó, hogy amikor az ember leírja ezt 10-15 oldalt, akkor mi összegezés, és akkor úgy elgondolkodik rajta, végigéli újra. 100 000 forintot érnek a legjobb történetek. A helyettes államtitkár szerint azonban ennél is fontosabb, hogy az idősek élete minta legyen a fiatalabbaknak. Azt tervezik, hogy a legjobb történeteket könyvben is megjelentetik. Lehet, hogy adott esetben egy nehéz történelmi időszakban egy boldog ember írja meg az életútját, vagy a házasság történetét, úgyhogy nagyon szeretnénk mások számára is kutathatóvá tenni, különösen a fiatalok számára, és ha a lehetőségeink adottak lesznek, akkor szeretnénk a legjobbakat könyvformájában is megjelentetni. Az elköteleződés valami olyasmi, amikor az ember nem csak a csodát, a jövőt várja. A házasság egyik legfontosabb összetartó erejéről, az elköteleződésről beszél a pszichológus. A szakember szerint a fiatalok többsége ma már nem akar elköteleződni, mert fél az ezzel járó felelősségtől, vagy a kapcsolatban csak kapni akar, adni nem. A pszichológus azt mondta, hogy sokan csak a szerelmet keresik és várják egy kapcsolattól, mert úgy tartják, hogy attól lesz változatos az együttélés. A szerelem maga statikus érzés. Már nem szeretsz úgy, mint tegnap. Már nem figyelsz rám úgy, mint tegnap. Már nem vagyok olyan fontos, mint tegnap, mint amikor kezdtük. Tehát a statikusságot igeneli, viszont akkor, hogyha közös dolgaink vannak, abban valamit létrehozás van, abban van a dinamika, a változás, és az a fajta adáskapás élménye, amely tartósá tehet egy kapcsolatot. A legalább 40 éve házasok pályázatait augusztus 21-ig várják, eredményhirdetés pedig szeptember 14-én lesz.